A magyar államiság több mint 1000 éve létezik Európa szívében. Ez a hosszú idő számos sorscsapást tartogatott nemzetünk számára. Elég csak a tatárjárásra, a 150 éves török hódoltságra, vagy számos levert és véresen megtorolt forradalmunkra gondolnunk. Mégis az elszenvedett vérveszteségekből hazánk újból és újból talpra állt. Túléltük ezeket a traumákat. Legújabb kori történelmünk legtragikusabb eseménye kétségtelenül az első világháborús vereséget követő trianoni békeszerződés, amelyet éppen ma 100 éve írtak alá a Versailles-i Nagy Trianon palotában. A győztes antalt hatalmak békediktátuma alapján Magyarország korábbi területeinek 2/3, magyar nemzetiségű lakosságának 1/3, nemzeti vagyonának 60%-át elvesztette. Magyar történelmünk és kulturális örökségünk számos meghatározó helyszínével, emlékhelyével egyetemben 3.200.000 magyar került az ország határain kívülre, más államok fennhatósága alá, kisebbségi sorba. Nincs olyan nemzet, ami hasonló csonkolást és népességvesztést túlélt volna, 100 év elteltével azonban most mégis azt tudjuk mondani, hogy ma Magyarország a Kárpát-medencében erősebb, mint valaha volt az elmúlt évszázadban. Nemzeti közösségeink, amelyek többszörös elnyomást kellett, hogy átéljenek a mögöttünk hagyott évszázadban, különösen a kommunista diktatúra időszakában, egyszerre kellett a diktatúra elnyomását és a kisebbségi létből eredő elnyomást elviselniük. Ők is túléltek, és 10 évvel ezelőtt, 2010-ben, amikor a nemzetpolitikát sikerült új alapokra helyezni a nemzeti összetartozásról szóló törvény elfogadásával, az állampolgárság, a kettős állampolgárság biztosításával, akkor eljutottunk oda, hogy közjogi értelemben is létrejöhetett újból a kapcsolat azon magyarok között, akik akkor már 90 éve éltek elszakítva Magyarországtól. A magyar nemzet tagjait továbbra is összeköti az egy nemzethez tartozás tudata. Ahogy ma is, minden év június 4-én arra emlékezünk, hogy a több állam felhatósága alatt élő magyarság minden tagja és közössége állampolgárságától függetlenül része az egységes magyar nemzetnek, amelynek államhatárok feletti összetartozása továbbra is élő valóság, itt Brüsszelben is. Ezzel a büszke tudattal emlékezzünk ma meg 1000 éves nemzetünk e fontos évfordulójáról.